A terepasztalunkon előkészítettük a helyszínt, két ilyen fémládába homokot helyeztünk, mindegyikbe megpróbáltunk azonos mennyiségű homokot helyezni. A két ládát úgy helyeztük el, jól látható, szabad szemmel is, hogy az első ládának a dőlésszöge majdnem a duplája a második ládának a dőlésszögénél. A ládák aljához pedig ilyen fehér tálcát tettem, és a feladat leírásnak megfelelően most locsolókannával fogunk mind a két ládára vizet önteni, és megnézzük, hogy mi történik. Először ide öntöm. Most pedig az első ládára. Az eltérő dőlésszögeknek köszönhetően ugye nagyon jól látható a két láda közti különbség. Ezeket a tapasztalatokat pedig a munkafüzetben rögzítjük, és kitöltjük a feladatokat.